Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, ez itt a Keresztkérdés legfrissebb adása, és nagy tisztelettel köszöntöm állandó vendégünket, professzor Hak Pétert, egyetemi tanárt, lelkészt. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Köszönöm a meghívást. Köszöntöm a kedves nézőket, hallgatókat is. És hadd mondjam el még itt a műsor elején, hogy azon kívül, hogy kérdéseket is lehet küldeni, akár ezzel a videó alá is professzor Hak Péterhez, ezen kívül a YouTube-on is meg lehet találni az ő önálló csatornáját, azt is érdemes követni, ugyanis ott is vannak tartalmak, amelyeket meg lehet hallgatni. És hát én több témával készültem erre a mai napra, de az első témánk olyan, ami lehet, hogy egy picit több időt fog elvinni azért, mert egy kicsit szövevényes, bonyolult témáról van szó, akár az egyház és az állam szétválasztásáról is beszélhetünk ennek kapcsán, de onnan kezdem a történetet, hogy volt a hétvégén egy nagy tüntetés, Magyar Péternek a tüntetése szombaton, és felszólalt ott Tar Zoltán, egy református lelkész, így van mindenhol megadva egyébként a titulusa, ahogy én láttam, és mindezek után kirúgták a munkahelyeiről. Ugye most ettől hangos egyébként a sajtó, hogy kirúgták Tar Zoltánt, mert felszólalt egy úgymond politikai rendezvényen, amit ő maga egyébként nem is tart teljesen politikainak, mert hogy még nincsen Magyar Péternek pártja. Ez is egy nagyon érdekes érvelés volt az interjúban, amit készítettek vele. Lehet, hogy innen indulnék el, és aztán utána folytassuk azzal, hogy pontosan miről is van itt szó, illetve az egyház és az állam és a politika hogyan tud és kell akár, hogy elváljon egymástól. És azért gondoltam innen indítani ezt az egészet, mert ugye Tar Zoltán volt az, aki Balogh Zoltánnal kapcsolatban is kritikákat fogalmazott meg itt a kegyelmi ügy kapcsán, és ő volt az többek között, aki kiállt amellett, hogy le kell mondania minden tisztségéről, és hogy a református egyháznak a jó hírének a védelme érdekében ezeket a lépéseket meg kell tennie. Te hogyan látod azt, kezdjük talán ott a legelején, hogy most fel vannak háborodva, hogy egy 3 gyermekes apa úgymond megszüntették a munkahelyeit egy ilyen rendezvény után, de ez azért a magyar nyilvánosságban közelben nem az első eset, hogyha valaki kiáll egy ilyen politikai rendezvényen, hogy az bizonyos dolgokkal összeférhetetlen. Igen, ugye ennek a történetnek van számos olyan vonatkozása, amiről szerintem nagyon-nagyon fontos beszélnünk, mert messze a konkrét ügyeken túlmutat, és vannak olyan vonatkozása is, amiről én nem szívesen beszélek, mert részben nem szerencsés az, hogy én egy felekezet lelkészeként egy másik felekezet belső ügyeiben állást foglalnék, tehát én arról biztos, hogy nem fogok véleményt nyilvánítani, hogy a református egyháznak ebben az ügyben mit kell tenni. A református egyház ugye egy demokratikusan, egy belső demokrácia alapján szerveződő vallási közösség, amelynek megvannak a belső döntéshozatali fórumai, amely fórumok dönthetnek például arról, hogy az egyháznak kik legyenek a vezetői, és azok hogy töltsék be a feladatukat. Ugye ilyen típusú belső demokrácia mondjuk például a római katolikus egyházban nincs, az egy más módon szerveződő közösség, de a református egyházban van, és biztos vagyok benne, hogy nem szerencsés, ha kívülről mondja meg van nekik, pláne egy másik felekezet lelkésze, hogy mit tegyenek egy konkrét ügyben. Ugye a Tar Zoltán ügye egy kicsit zavaros a számomra abból a szempontból, hogy ugye ő rá úgy hivatkoznak, mint lelkész, és nyilvánvaló neki van lelkészi végzettsége, tehát az általam ismert adatok alapján ő végezhet lelkészi tevékenységet, de talán egy interjúban azt olvastam, egy belekészült interjúban, hogy ő úgynevezett rendelkezési állományban van, tehát nem aktív lelkész, tehát ha jól értem, nincsen jogviszonyban a református egyházzal. Ez azért fontos tisztázni, mert amikor én először hallottam, hogy őt kirúgták az állásából, vagy ahogy te fogalmaztál, állásaiból, hogy többből is, akkor először ezt úgy értettem, hogy a református egyház szüntette meg vele a munkaviszony, de aztán úgy tűnik, hogy ő nincsen a református egyházzal munkaviszonyban, ő egy állami cégnél próbaidőn dolgozott. Ugye a próbaidőnek az a sajátossága, hogy a indokolási kötelezettség nélkül megszüntethető a foglalkoztatási jogviszony.
ugye a vitában megszólalt Magyar Péter, aki azt mondta, hogy hát ez ugye politikai üldözés, hogy valakit a véleménye miatt elbocsáthatnak. Megszólalt a Fidesz kommunikációs igazgatója, aki azt mondta, hogy a kormány miért alkalmazzon olyanokat, akik a megbuktatására törekszenek, mondván, hogy ő egy kormányszervnél dolgozott, igazából ugye nem tudjuk, amikor most beszélgetünk, nem tudjuk, hogy mi volt ez a szervezet, és mi volt a pontos indok. Azt minden esetre leszögezhetjük, hogy ha ő tényleg azért bocsátják el, mert egy bizonyos kérdésben véleményt nyilvánít a nyilvánosság előtt, az nem szerencsés. Tehát szerintem egy demokráciába belefér az, hogy emberek véleményt nyilvánítsanak, és abból, amit én a felszólalásáról olvastam, abból még nekem az se következik, hogy ő a kormány megbuktatását akarta volna. Bizonyos dolgokat kritizál, de azt gondolom, hogy ahol van véleménynyilvánítási szabadság, ott ezt az embereknek kockázat nélkül meg lehetne tenni. Nyilván más kérdés, hogyha ő valamilyen erőszakos cselekménybe vesz részt, ha gyűlöletre uszít, vagy bármilyen normasértő magatartás követel. Tehát ebből a szempontból azt gondolom, hogy az ő munkaviszonyának a megszüntetése, vagy a foglalkoztatási viszonyának a megszüntetése, ez nem egy jó döntés, és nem kívánatos döntés, ha valóban ezért szüntették meg, ha a beszélgetésünk után előáll az őt alkalmazó szerv, és azt mondja, hogy nem ezért szüntették meg, hanem azért, mert nem jól látta el a feladatát, vagy azért szüntették meg, mert időközben átszervezés következtében megszűnik az a pozíció, amire alkalmazni akarták. De minden esetre azt szögezzük le, hogy egy demokráciában, egy jogállamban azt, hogy valakit a politikai véleménye miatt, akár kormánykritikus politikai véleménye miatt elbocsássanak az állásából, az nem kívánatos dolog. Ugye az egy más kérdés, hogy például, ha ő ugye lelkésze lenne a református egyháznak, és a református egyházzal így jogviszonyban lenne, akkor nyilván ott kellene, hogy legyenek belső szabályok, hogy mondjuk a szervezet alkalmazottja az milyen rendezvényeken, milyen feltételekkel vehet részt, hiszen ilyenkor a fellépése egyúttal az egész közösség hullámokat vet, tehát szerintem, ha ő ugye aktív lelkésze lenne a református egyháznak, akkor lehet, hogy valamilyen belső szabály alapján ő neki ehhez kellene hozzájárulást kérni. De azért az is hozzátartozik a kérdéshez, hogy a református egyház szabályai nem tiltják a lelkészek politikai tevékenységét. A rendszerváltás óta szinte minden parlamentben voltak református lelkészek, ugye evangélikus lelkészek is voltak, meg más protestáns felekezetek lelkészei is, országgyűlési képviselők voltak, akik jobboldali pártoknál voltak, akik baloldali pártoknál, tehát ebben a tekintetben a református egyház szabályai nem mondhatják azt, hogy baloldali nézeteket nem vallhat egy református lelkész. Ugye az 1990-es parlamentben mind az MDF-ben voltak református lelkészek, mind az SZDSZ-ben voltak református lelkészek. Aztán volt, aki az SZDSZ-ből átment a KDNP-be református lelkészként, tehát a református egyház a politikai tevékenységet nem tilthatja. A katolikus egyház ebben más alapon áll, ugye a katolikus egyház a rendszerváltás óta tiltja a lelkészeinek, a papjainak, hogy pártpolitikai szerepet vállaljanak, tehát katolikus papok nem vehetnek részt országgyűlési képviselői választásokon jelöltként, vagy bármilyen más választáson, hogy ezt a különböző felekezetek különbözőképpen oldják meg. De összefoglalva, ugye ugyanakkor ez az ügy, illetőleg a Tar Zoltánnak a kritikája valóban, hát, hogy mondjam, a közéleti vitára okot adó körülményeket
hoz fel. Ugye alapvetően például az egyes vallásfelekezetek, ugye én jobban szeretem vagy vallási közösségek, ezt a kifejezést használni, az egyház, az ugye egy bibliai, spirituális fogalom, és egyúttal ugye egy jogi fogalomként is használják, miközben vannak vallási közösségek, amik önmagukat nem egyháznak nevezik, a zsidó közösség sem, vagy a buddhista közösségek sem használják az eklézia vagy egyház önmeghatározást. Tehát egy vallási közösség és az állam szerepe, a vallási közösségek és a politika szerepe, illetőleg a vallási közösségek finanszírozásának kérdése, ami ugye szorosan összefügg a politikával. Tehát szerintem ezek fontos és érdekes kérdések, hogyha erről akarunk beszélni, erről szívesen beszélnénk. Mindenképpen beszéljünk erről már csak azért is, mert érdemes különbséget tenni, és hogy látom, ez a vita egyébként Magyarországon is időről időre előjön, hogy mi van az, hogy a keresztény, akár ha így fogalmazom most meg, hogy kereszténység, az mit jelent politikai szempontból is, mit jelent valójában, és hogyan lehet ezt a kettőt külön választani, mert ez a kettő gyakran össze van mosva. Szokták mondani, hogy van egyfajta ilyen kulturális kereszténység, vagy kurzusegyháznak is szokták nevezni azt, amikor valaki azért nek van egy nagyon erős politikai lojalitása, és így is a saját keresztény elveit mondjuk hirdeti, vagy felvállalja azt, hogy ő emellett keresztény is, és ezzel is foglalkozik, hogy ezeket az elveket érvényesítse. Hol van itt a választóvonal? Ugye van egy erős nézet, főleg baloldali nézet, de bizonyos felekezeteken belül is megjelenik ez a nézet, hogy a hívőknek, az egyházaknak, az egyházak papjainak nem szabad politikai ügyekkel foglalkozni, mert hogy az a világ dolga, az egyháznak a spirituális kérdésekkel kell foglalkozni. De ugyanakkor magában a Bibliában azt látjuk, hogy ugye Pál apostol is, de hát maga Jézus Krisztus is, a keresztény egyházakról beszélünk. Jézus Krisztus is, hogy azt mondja a saját követőinek, hogy ti legyetek a világ világossága, a földnek a sója, ugye ami azt feltételezi, hogy az egyház tagjai és maga az egyház is jelen van a világban. János evangélium 17. fejezetében olvassuk Jézusnak az úgynevezett főpapi imáját, amiben azt mondja az atyának, hogy nem azt kérem tőled, hogy vedd ki őket a világból, hanem hogy őrizd meg őket. Vagy Jézus azt mondja, hogy nem a világért könyörök, hanem azokért, akiket neki adott az atya. Pál apostol a korintusi levélben azt mondja, hogy hát vannak normák, amik a keresztényekre vonatkoznak, például a bálványimádás tilalma, vagy a paráznaság tilalma, és vannak normák, amik a pogányokra, vagy a nem keresztényekre vonatkoznak, és Pál azt mondja, hogy én nem azt mondom nektek hívőknek, hogy ne társalogjatok azzal, aki hitetlenként parázna, vagy házasságtörő, vagy bálványimádó, hanem aki közületek ilyen, tehát világos, hogy az egyházon belül vannak erkölcsi normák, amik súlyosabbak, és az egyház tagoktól szigorúbb erkölcsi normákat kér számon a Biblia, mint a világiaktól. Ugye ez felveti azt a kérdést, hogy akkor vajon az egyház állami erőszakkal, vagy államhatalmi eszközökkel a saját erkölcsi normáit rákényszerítheti a társadalomra, ahogy ugye a középkorban a katolikus uralkodók ezt megtették, de azért látjuk azt, hogy a protestáns egyházak is, ugye Nyugat-Európában, illetve főleg Észak-Európában államegyházak lettek, és az állami törvényekben is voltak idők, amikor az állami erőszakkal is a bibliai normákat kérték számon. És nyilvánvaló, hogy vannak olyan bibliai normák, amit minden államnak meg kell védeni, az életvédelmet, tehát a ne ölj parancsának a megtartását, de például a bibliai házassági erkölcsi szabályokat volt idő, amikor például magyar törvények szerint is, ugye magyar büntető törvénykönyv, a 19.-20. század fordulóján, illetve a 20. század közepéig a magyar büntetőtörvénykönyv a házasságtörést állami eszközzel büntette. Ugye volt, amikor a homoszexualitást, az egészen 20. század második harmad közepéig, ez majdnem második harmadáig büntették a törvények, tehát bibliai erkölcsi normákat állami eszközökkel érvényesítettek. A történelem azt mondta, vagy a történelmi tapasztalat az, hogy ez nem jó.
a keresztény hitet szabad akaratból, belső meggyőződés alapján lehet elfogadni. Az üdvösségnek a feltétele az nem szervezethez tartozás, hanem egy személyhez, Jézus Krisztushoz való tartozás, a vele való hit által való közösség, és ebben az államnak nem lehet szerepe. Tehát az államnak nem lehet szerepe az, hogy a felekezetekben vagy a bibliai erkölcsi normákat érvényesítse. Ez majd az 1000 éves királyságban lesz a profétai időkben, de jelen pillanatban a szekuláris államnak ez nem feladata, mert ugye ez, amikor a szekuláris állam, vagy pontosabban az államhatalom ilyen feladatot látott el, akkor az egy vallási elnyomás volt, ugye a katolikus uralkodók megfosztották a vagyonoktól a protestáns földbirtokosokat, állami eszközökkel ugye kényszerítették az embereket a felekezetük elhagyására, ugye a protestáns lelkészeket gályarabságra küldték, tehát ez biztos, hogy elnyomáshoz, a vallásszabadság hiányához vezetett. De ez nem jelenti azt, tehát hogy ebben azt hiszem, hogy egyetérthetünk bibliai alapon, hogy az egyháznak nem funkciója az, hogy az államon keresztül a saját egyházi normáit érvényesítse. Az egyháznak a feladata, hogy Jézus Krisztus a Máté evangélium végén elmondja, hogy elmenvén tegyétek tanítványokká a híveket. Ugye a tanítvánnyá válás szabad akaratból történő hitbeli meggyőződés alapján történik, utána ugyanez a kerességgel, és utána a tanítványság is egy szabad akaratból történő cselekedet. De mindez nem jelenti azt, hogy a hívőknek ne kellene a közösség életében részt venni. Ugye azok, akik azt mondják, hogy a lelkészek ne beszéljenek politikáról, ne foglalkozzanak a felekezetekben politikai kérdésekkel, azok azt mondják, hogy az emberek életének jelentős részét meghatározó kérdésekben ne szóljanak bele a keresztények. Természetesen van ilyen érdek, hogy a keresztények politikailag passzívak legyenek, ne szavazzanak, ne érvényesítsék a saját értékrendjüket, de azt azért le kell szögeznünk, hogy bibliai alapon az egy keresztény ember számára követelmény, hogy mindent tegyünk meg annak érdekében, hogy az állam ne hozzon olyan törvényeket, amely törvények keresztényként arra kényszerítenek bennünket, hogy válasszunk, hogy vagy az állam törvényeinek felelünk meg, vagy a lelkiismeretünk törvényének, a bibliai törvényeknek. Ugye jelen pillanatban Magyarországon az én tudomásom szerint nincs olyan törvény, ami arra kényszerítene egy keresztény embert, hogy eldöntse, hogy vagy az állam törvényének engedelmeskedek, vagy a lelkiismeretem, vagy a Biblia törvényének engedelmeskedek. Vannak nyugat-európai országok, ahol vannak ilyen törvények, ugye nagy viták voltak az Egyesült Államokban, például az azonos neműek házasságánál, hogy egy keresztény anyakönyvvezető, egy keresztény cukrász, egy keresztény vállalkozó, az kötelezhető állami erővel arra, hogy fogadjon el olyan magatartást, amit a hite alapján nem. Ugye nyilván én sem mondom azt, hogy helyes lenne állami eszközökkel büntetni erkölcstelenségeket, már most például a homoszexualitást, vagy a Biblia alapján ugye természetellenesnek nevezett magatartásról beszél Pál apostol, és ebből a tekintetben nem az a kérdés, hogy én mit gondolok róla, hanem számomra az a kérdés, hogy a Biblia mit gondol magatartásokról, vagy a házasságtörést, ami még inkább gyakori jelenség, tehát nem kellene ezeket büntetni, de ha olyan szabály születne, ami alapján keresztényként lelkiismereti okból nem utasíthatnék el dolgokat, akkor ez a hitünket lábbal tiporná, és ha lett volna a szabadságunk a szavazatunkkal, vagy a véleménynyilvánításunkkal ezt megváltoztatni, akkor ez problémát. Akkor ez a mi felelősségünk. Az ige azt mondja, hogy aki tehetne jót, de nem teszi, bűne az annak, tehát hogyha
ha a keresztény felekezetek átengedik a bibliatagadó, vagy istentagadó, vagy kifejezetten Bibliával ellentétes nézeteket vallóknak a közéletben való szerepet, és mindenki számára lehetőséget adunk, bárki bárhol nyilváníthat politikai véleményt, csak a lelkészek meg a papok nem mondhatnak véleményt, ez probléma. Tehát ezt én nem helyeselném, és én egyáltalán nem értek azzal egyet, hogy a keresztény egyházakban nem lehetne politizálni. Az kétségtelen, hogy nem szabad üdvösségi kérdésé tenni politikai kérdéseket, és az is kétségtelen, ezt minden egyházi személynek, prédikátornak, papnak, lelkésznek tudnia kell, hogy ez biztos, hogy valami fajta megosztást létre fog hozni, mert hogyha valaki azt mondja, hogy helyesli például a jelenlegi kormánynak a családpolitikáját, lehetnek olyan hívők, akik azt mondják, hogy hát szerintük nem adókedvezményekkel kellene érvényesíteni a családpolitikát, hanem szociális kedvezményekkel, és így tovább. És nyilvánvaló, hogy nem szabad bibliai, vagy hogy mondjam, spirituális jelentőséget tulajdonítani nem spirituális kérdéseknek, tehát nem szabad úgymond üdvösségi kérdésé tenni azt, hogy valaki mit gondol például a családpolitikáról. De azért azt is látni kell, hogy vitathatatlan, hogy vannak olyan politikai döntések, amik a hívők értékrendjével egybeesnek, például a családvédelem, például a megfogant magzati életvédelme, például a házasság intézményének a védelme. Ezek a bibliai értékrenddel összhangban vannak, és vannak olyan politikai nézetek, mind baloldalon, mind jobboldalon, amelyek a bibliai értékekkel homlok egyenest ellentétesek, ugye jobb oldalon az antiszemita politika az ellentétes a bibliai értékrenddel, baloldalon pedig például az abortusz támogató politika mélységesen ellentétes az életpárti bibliai értékrenddel. És ezekben a kérdésekben az egyházi személyek és az egyház vezetői is állást foglalhatnak, de kétségtelen, hogy ugye nem kényszeríthetik rá az akaratukat a hívőkre. Most ugye ez az ügy a református egyházzal kapcsolatos belső kritikák, amit Tar Zoltán megfogalmaz, ez azért ráirányítja a figyelmet az egyház finanszírozás kérdésére. És erről azért szeretnék beszélni, mert ugye a hídgyülekezete a megalakulásától kezdve szembe ment akkori, és szembe megy bizonyos értelemben a mai főáramú tradicionális felekezetek azon felfogásával, hogy az egyház hitélete szükségképpen úgymond külső támogatásra szorul. Mi abban hiszünk, hogy az egyház a Krisztus teste, és abban hiszünk, hogy Isten gondoskodik az egyház működésének anyagi feltételeiről. Itt természetesen külön kell választanunk a vallásközösségek vagy az egyházak által ellátott közfeladatokat, bölcsőde, óvoda, iskola, felsőoktatási intézmények, egészségügyi intézmények, szociális intézmények. Ugye amikor ilyen területeken tevékenykedik egy egyház, bármelyik felekezet, akkor alapvetően közfeladatokat lát el, és ugye ha nem az egyházon keresztül finanszírozza az állam, akkor az állami oktatásban vagy egészségügyi ellátásban kellene ezt finanszírozni. Tehát ezekhez a tevékenységekhez, gyermekvédelmi tevékenységekhez, stb. Ezekhez helyes, hogyha az állam finanszírozza, nem lenne indokolt, hogy egy hívő ember fizetné a nem hívők gyerekeinek az iskoláztatását az adóin keresztül, és plusz még a saját gyerekének az oktatását a tandíjon keresztül. Ez méltánytalan lenne, hogy az állam a vallási felekezetek iskoláiba járó gyerekeket nem finanszírozza valamilyen okból. Ez méltánytalan lenne, tehát ezt vegyük külön. Én most a hitéletről beszélek, tehát hogy a lelkészek fizetése,
egyházi ingatlanok működésének a fenntartása, itt is kivéve a műemléki épületeket, mert a műemlék is egy közfunkciót tölt el, tehát a Mátyás templom, vagy bármelyik műemléki jellegű épületnek a turisztikai értékei, azok indokolják azt, hogy bazilika, és sorolhatnám, dohányzsinagóga. Ezek indokolják azt, hogy az állam mint turisztikai célpontba fektessen pénzt, de szerintem a helyi közösségek tevékenységéhez feltételt biztosító épületek, rezsiköltségei, felújítása, bővítése, új épület vásárlása szerint a hídgyülekezete tanítása szerint ez nem az állam feladata, ez a hívőknek a feladata. Az Ószövetségben sem az állam gondoskodott erről, ugye olvassuk akár a Szent Sátor felépítésénél, akár Salamoni templomnál, ugye Dávid adakozott, mint uralkodó, de a saját vagyonából adakozott, és a hívők is, meg ugye a gazdag emberek is adakoztak, ugye a mózesi törvény azt mondja, hogy mindenki a lehetőségéhez képest, és tulajdonképpen ugye azt látjuk, azt az európai, vagy a diaszpóra zsidósága is, hát alapvetően mindig ebből élt, hogy a közösség tagjai a vagyonukból, a jövedelmükből adakoznak, ami teljesen egybeesik azzal, amit az új szövetségben Jézus Krisztus szolgálatáról látunk. Ugye Jézus Krisztus földi szolgálatát, ugye ő otthagyta a munkáját, a természetes munkáját, és teljes idejű szolgálatban volt azokban az években, amikor szolgált. A Bibliában olvassuk, név szerint felsorol néhány szemét, akikről azt mondja, hogy a vagyonukból, pontosan hölgyeket, akik a vagyonukból szolgáltak nekik. Tehát a hídgyülekezete a kezdetektől ezt mondta, ugye ezt, hogy a hívők adományaiból kell fenntartani az egyházat, a gyülekezeti ingatlanokat vidéken is, Budapesten is a hívők adományaiból vettük meg, és ugye azt, hogy erőse a közösség, van-e életereje a közösségnek, az megjelenik abban, hogy a közösségi funkciókat tudja finanszírozni. Ha nincs erre erő, akkor valami hiányzik abból a közösségből, az Istennek a gondviselő szeretete nem jelenik meg. Ugye az általunk már a kommunizmus idején is használt adakozási formát, ugye folyamatosan az elmúlt 30-valahány évben is mindig kriminalizálni igyekeztek. Ugye nagyon viccesnek tartom, hogy azok a sajtótermékek, amelyek 15 vagy 20 évvel ezelőtt még arról cikkeztek, hogy a hídgyülekezetében elveszik az emberektől a pénzt, ma már ők maguk is adakozással gyűjtik a finanszírozásukhoz a pénzt, és ez így is van jól egyébként, tehát például azt, hogy megjelenjen egy sajtótermék, azt nem az államnak kell biztosítani, hanem a fogyasztóknak, akik igényt tartanak arra a tartalomra. Vagy ugyanez történt ugye az influencer tüntetés végén is, ugye, ha ők hogy néhány influencer a saját értékrendjéhez ragaszkodott volna, akkor azt mondta volna, hogy hát ők elveszik az emberek pénzét, amikor gyűjtöttek gyermekvédelmi célokra, ugye több millió forint gyűlt össze az influencer tüntetés végén, dobozokban, meg számlákra gyűjtöttek, ezt ők a hídgyülekezete esetében, vagy más felekezetek esetében negatív színben tüntették fel. Szerintem egyébként az egész társadalom szempontjából az emberek önkéntes adakozására épülő közösségi tevékenység az egy nagyon-nagyon jó, ne az Európai Unió, ne az amerikai kormány, ne a magyar kormány finanszírozzon civil szervezeteket vagy egyházakat, hanem azok, akik ezeknek a szolgáltatásait igénybe veszik. Most abban a pillanatban, mert ez egy jogos kritika, hogy abban a pillanatban, hogyha a lelkészek fizetése azaz a kormány akaratától függ, tehát hogy kapnak-e fizetést, vagy nem kapnak, vagy mennyi fizetést kapnak-e fizetésemelkedést, vagy emelést, vagy nem. Ha abban a pillanatban ez a kormánytól függ, akkor már a szabadság valamilyen módon korlátozódik. Én ugye részt vettem a hídgyülekezete részéről azokban a tárgyalásokban, amelyet hosszú évekig zajlottak a kormány, a mindenkori kormány és a gyülekezet képviselői között. Ugye
hatályos jogszabály szerint ugye a kormány közfeladatok ellátására megállapodást köthet egyházakkal, és ugye 2022-ben a híd gyülekezetével is született egy ilyen megállapodás, és jól emlékszem rá, hogy hát egy eléggé kritikus pontja volt a tárgyalásoknak, amikor mi ragaszkodtunk hozzá, hogy a velünk kötött megállapodásban benne legyen az, hogy az önfinanszírozó egyházmodell, tehát a hitélet önfinanszírozó egyházmodellét képviseljük. Ez a többi felekezettel kötött megállapodásban nincs benne ilyen kitétel, de mi ehhez ragaszkodtunk, és látható, hogy érzékelhető volt a tárgyalások folyamán, hogy ezt más felekezetekhez tartozók rossz néven veszik, pedig szerintem el lehetne kerülni azokat a kritikákat, amiket most Tarz Zoltán megfogalmazott, hogyha a református egyház, vagy bármelyik egyház a kormányzattól függetlenül is tudna virágozni, mert a hívők annyira értékesnek tartanák a saját közösségük tevékenységét, hogy a jövedelmükből hajlandóak lennének áldozni ennek a működtetésére, hajlandóak lennének a lelkészek fizetését összeadni, hajlandóak lennének a rezsiköltségeket, az épületfejlesztés, a technikai berendezések megvásárlásának a költségét fizetni. A Biblia azt mondja, hogy a lelkészek, illetve a prédikátorok ugye szellemit vetnek, az igehirdetés, az emberek életét, sorsát befolyásoló változásokat hoz létre. Olyan emberek, akik korábban nem tudtak hasznos munkát végezni a szenvedélyeik, vagy az életmódjuk miatt, azok elkezdenek aktívan dolgozni, jövedelmet szerezni, többletjövedelmet is szereznek, amiből tudnak adakozni. Tehát én változatlan azt gondolom, hogy az önfinanszírozó egyházmodell az eleve megszünteti azokat a kritikákat, hogy például egy egyház csak anyagi érdekből támogat egy kormányzatot. Szerintem kormányzatot értékek alapján lehet támogatni, ez nem probléma, hogyha azt mondja egy egyház, hogy ennek a kormányzatnak a fő értékei egybeesnek a mi értékeinkkel. Az probléma, hogy anyagi érdekből kell csendben maradni, vagy anyagi érdekből kell valamilyen szavazatot leadni. Tudom, hogy a hídgyülekezet is vádolták azzal, hogy a NER része, ez egyszerűen hazugság, a híd gyülekezete működését a mai napig is a hívők tartják fenn. Vannak projektek, pályázatok, amiken energiafejlesztésben vagy másban részt vesz a gyülekezet, ugyanúgy, mint bármelyik civil szervezet, de a gyülekezet működése nem függ az államtól, a gyülekezet nem kap épület vásárlásra pénzt, nem kap a rezsiköltségekre, lelkészi fizetésekre, nem kap vidéki lelkészi pótlékot, ahogy más felekezetek kapnak, nem is igényeljük ezt. Nem a börtönszolgálatba, vagy az egyéb kórházi szolgálatba tevékenykedő lelkészek az államtól nem kapnak fizetést, tehát számunkra fontos, hogy anyagilag függetlenek tudjunk maradni az államtól, és szerintem ez lenne jó minden felekezet számára. De akkor itt az egyház finanszírozásával kapcsolatban van Magyarországon, ugye most még külön választottuk a közfeladatokat, illetve a hitéletre vonatkozó részt, hogy melyiknek a finanszírozásáról mit gondolsz, és ezt elmondtad. De akkor Magyarországon ez most úgy zajlik, hogy vannak bizonyos egyházak, akik hitéletre is kapnak finanszírozást, vagy azt is finanszírozza az állam. És ha a szavaidból jól értettem, akkor ez igazából az egyházakon múlik, hogy ők hogyan határozzák meg saját működésüket, saját magukat, miért? Így van. Ugye tehát ez nagyon-nagyon messzire menne vissza, és nem is akarnék ebbe ennyire belemenni, talán egy másik műsor keretében. Ugye a rendszerváltás után, ugye 1990-ben született meg az első szabad vallásgyakorlást biztosító törvény, az 1990. évi 4. törvény. Ugye annál a törvénynél, ugye én magam is részt vettem az előkészítő munkába, ugye tulajdonképpen ezt az amerikai modellt szerettük volna mi bevezetni, aminek az alapja az, hogy a hívők tartják fenn a közösségüket. Ugye az Egyesült Államokban kifejezetten tiltja a törvény azt, hogy
egyházak költségvetési pénzből vallási célokat töltsenek be, adókedvezményeket kaphatnak, mint közösségi intézmények, mint közösséget építő intézmények, de közvetlen állami támogatást nem. Ugye akkor az volt az érvelés, hogy a történelmi felekezeteket a kommunizmus megfosztotta a vagyonuktól, megfosztotta azoktól a földbirtokoktól, amikből jövedelmük volt, és hogy amíg ez nem áll helyre, addig az államnak finanszíroznia kell. De ott ugye azóta most már eltelt, hogy 34 év, amikor az úgynevezett 1%-os felajánlás megjelent, ugye 97-ben, akkor is az volt az érv, hogy kössük minél inkább a hívőknek a döntéséhez azt, hogy melyik egyház hogyan részesül a költségvetési pénzekből. De most nagyon-nagyon erős érdekek vannak amellett, hogy ez ne így legyen. Ugye a politikának is érdeke az, hogy gesztus, akár pénzekkel lojalitást tudjon, vagy támogatást tudjon szerezni magának, de az egyházaknak érdeke, ugye könnyebb egy minisztériumi főosztályvezetőt meggyőzni, mint 1000 hívőt, hogy adjon pénzt, pláne ha a minisztériumi főosztályvezető nem is a saját pénzéből adta, hát ő is a mi pénzünkből utal ki pénzeket. Tehát így van, ahogy mondod, hogy ez tulajdonképpen az egyházaknak az öndefiníciója. Ugye vannak olyan felekezetek, amelyek úgy gondolják, hogy az államnak funkciója az ő anyagi eltartásuk. Mi a Biblia alapján azt mondjuk, hogy akár az Ószövetségben azt láttuk, hogy a közösség tagjai tartották el a papokat, amikor a közösség nem látta el a papokat, akkor megszűnt az áldozás, és nagy bajba került Izrael, és a helyreállításnak egyik része volt, hogy a közösség újra elkezdte azokat a lévitákat támogatni, akik egyébként kifejezetten a földosztásnál nem kaptak földet, tehát az volt az isteni terv, hogy a léviták azok csak a spirituális dolgokkal foglalkozzanak, őnekik ne kelljen földművelésből vagy egyéb természetes foglalkozásból megélni. Ugye utaltam már rá, hogy Jézus Krisztus földi szolgálata alatt is de nagyon kivételes volt a természet fölötti gondviselés, és teljesen hiányzott az, hogy akár Heródes, akár Pilátus, vagy akár a főpapok finanszírozzák Jézust és tanítványait. Ők adományokból éltek, és ezt látjuk az apostolok cselekedetében és az ősegyháznál is. És nekünk a hit gyülekezetében az a meggyőződésünk, hogy ehhez a modellhez kell visszatérni az egyház finanszírozásában. Más felekezetek a történelmileg kialakult gyakorlatot vették át. Ugye mind katolikus, mind protestáns felekezeteknél előfordul, hogy az állam szedte be az egyházi adókat, ugye Németországban ma is van ilyen, skandináv országokban is az államegyházról van szó, tehát az egyházaknak van összefonódása az állammal. Mi azt látjuk a Biblia alapján, hogy ez mindig feszültségeket és kiszolgáltatottságot hoz létre. A hívők szabad döntésén alapuló finanszírozás az jelzi azt, hogy a hívők igényt tartanak-e a felekezet szolgáltatására. Ha kiürülnének a gyülekezeti házak, akkor az azt jelenteni, hogy nem jól látják el a lelkészek a feladataikat, és ha valaki nem jól látja el a feladatát, az élet minden területén, ha egy céget valaki rosszul működtet, akkor csődbe megy a cég. Hogyha a lelkész nem tudja a hívőket meggyőzni arról, hogy járjanak a közösségbe és vállaljanak részt a közösség működésében, akkor valószínűleg nem tud olyasmit adni, amiért az emberek hajlandók személyesen áldozatot hozni. És hangsúlyozom, hogy ez a tulajdonképpen politikai függőség gyanúját fogalmazza meg, sőt, hát nyilván bizonyos esetekben létre is jön a függőség, ugye jelen pillanatban lehetnek olyan felekezetek, amelyeknek felekezeti szinten az az érdeke, hogy ez a finanszírozási rendszer megmaradjon, és ha például az ellenzék másfajta finanszírozást képvisel, akkor ők azért kampányolhatnak egy adott kormány mellett, mert így van biztosítva a megélhetésük, és nem azért, mert egyetértenek az elveikkel. Ugye azért azt szeretném hangsúlyozni, hogy a Tarz Zoltán kritikájában sok jogos elem lehet,
ha ezt nyilván a református egyházon belül kell eldönteni, de önmagában az, hogy egy felekezet támogat egy kormányt, azt szerintem nem teszi korruptá. Tehát ha egyetért azzal, amit egy kormány csinál, újra visszatérek a családpolitikában, az életvédelemben, vagy más kérdésekben, ez nem teszi korruptá azt a felekezetet, ami azt mondja, hogy én sok mindennel nem értek egyet, mondjuk nem értek egyet azzal, hogy a környezetvédelemben nem tesz eleget a kormány, vagy nem értek egyet azzal, ahogy például a közpénzeket bizonyos célokra költi, de azzal egyetértek, hogy védi a családot, védi a házasságot, ösztönzi a gyermekvállalást, óriási kedvezményeket ad a családoknak ahhoz, ha gyermekeket vállalnak, gyermekeket nevelnek fel, és meg akarja védeni a gyermekeket olyan ideológiáktól, amelyek emberellenes ideológiák. Ha ezzel egyetértek, akkor miért szavazzak az ellenzékre csak azért, mert bizonyos más kérdésekben meg nem értek vele egyet? Tehát mindig azt kell nézni, hogy a politikának nem feladata, hogy üdvösséget hozzon az emberek számára. Ez az egyháznak a feladata, hogy az üdvösséghez vezető utat kijelölje. A politikának az a feladata, hogy a bűnt üldözze, a jót jutalmazza, és megteremtse a szabadságnak a kereteit és feltételeit. Hozom a következő hírünket, ami szintén az egyházhoz közeli hír, katolikus egyházhoz egészen pontosan, ugyanis Ferenc pápa március 25-én írt alá egy dokumentumot, amely tehát azt tartalmazza, hogy a Vatikán elutasítja a gender elméletet, vagy azt az elképzelést, hogy egy ember neme megváltoztatható. A dokumentum azt tartalmazza, hogy Isten a férfit és a nőt biológiailag különböző, különálló lényeknek teremtette meg, és ezzel a tervvel az emberek nem szállhatnak szembe, és aztán van szó egyébként a dokumentumban az abortuszról és a béranyaságról is, ezekkel kapcsolatban is abszolút, tehát erős álláspontot fogalmaz meg egyébként maga a dokumentum, tehát komoly problémának tartja magát a béranyaságot is egyébként, és az abortuszt is abszolút elítéli. Ezekkel kapcsolatban mi a véleményed, illetve milyen fejleménynek látod ezt, hogy a Vatikánban most kiadtak egy ilyen dokumentumot? Azok fényében, hogy egyébként az elmúlt években azért voltak olyan nyilatkozatok itt Ferenc pápa részéről, amik ha nem is voltak abszolút liberálisnak mondhatók, de kétértelműek voltak. Hát én ezekre, amik elhangzottak, csak azt tudom mondani, hogy ámen, úgy van, ezek nagyon bibliai megállapítások, és teljes mértékben egyetértek vele. Abszolút egyértelműen egyet kell érteni az abortusszal kapcsolatos állásfoglalással, a Biblia és egyébként a biológia is azt mutatja, hogy ha megfogan egy magzat, ha azt hagyják, ha nem nyúl hozzá senki kívülről, akkor abból élő gyermek fog születni. Teljesen, hogy mondjam, a bibliai kijelentésekkel, de a biológiai tényekkel is az esik egybe, hogy a magzat az nem része az anya testének, a magzat az nem olyan, mint egy vakbél vagy egy szemölcs, amelyik eltávolítható, és ha ugye egy vakbélt eltávolítanak, az nem tud önálló életet élni. Tehát az abortusz kérdésében is, a gender ideológia kérdésében is, itt is hangsúlyozom, hogy a Biblia és a természettudomány egyetért egymással. Tehát az egész gender ideológia az egy nagyon-nagyon mélységesen Biblia ellenes ideológia. Természetesen vannak, megint csak ugye én nem vagyok orvos, de hát azért az orvostudományokról van fogalmam, hogy vannak olyan esetek, amikor valaki ugye úgy születik, hogy a biológiai neme tekintetében vannak torzulások, ez ugyanolyan genetikai probléma, mintha vannak emberek, akik végtagok nélkül, vagy ujjak nélkül születnek, vagy valami fajta hibával születnek, az ő számukra nyilvánvalóan a megfelelő, a méltóságukat tiszteletben tartó megfelelő ellátást biztosítani kell. A genderelmélet nem erről szól, tehát nem arról szól, hogy megszületik valaki egy olyan helyzetben, hogy egyszerre férfi és női nemi jelleg is megjelenik a szervezetében, az egy nagyon más kérdés, és azokat senki nem kárhoztatja, tehát ha valaki ilyen születési
helyzetben, tehát így született, akkor őt Isten nem utasítja el, őt nem tartja bűnösnek. Ugye tudjuk, ugyanúgy, ahogy egy vaknak született, vagy halláskárosultnak született embert sem utasít el Isten. Itt arról van, genderelméletnél arról van szó, hogy ugye azt állítja ez az elmélet, mind természettudománnyal, mind a bibliai kijelentéssel ellentétesen, hogy nem csak férfi és női nem létezik, és az, hogy valaki milyen nemhez tartozik, az a saját döntésén múlik. Teljes mértékben egyetértek a katolikus egyház azon megállapításával, hogy ez Isten ellenes és ember ellenes nézetrendszer, amely nézetrendszert hívők nem fogadhatnak el, és nem érthetnek vele egyet. Ugye a béranyaság kérdésénél is azt gondolom, hogy igaz az, hogy nem szabad egy női testet tárgyiasítani, tehát nem lehet a szülési képességet piaci alapra helyezni. Az más kérdés, hogy ha például megfogan egy gyermek, akit valamiért nem tudnak a szülei eltartani, annak az örökbeadása az életvédelmét szolgálja, vagy akár egy egyedülálló hölgy méhében megfogan egy gyermek, akkor az helyesebb, ha azt kihordja, megszüli, és egy szerető család örökbe fogadhatja, de ez nem béranyaság, tehát ez nem azonos a Tehát az abortusznál helyesebb döntés, most itt az egyedülálló. Így van, de akár a családba is, hogyha nem tudja eltartani, de azt, hogy pénzért vállal mások magzatának a kiadását, azt én is problémásnak látom. Ugye ezzel a kijelentésekkel kapcsolatban egyébként, ahogy láttam már, például Joe Biden, az amerikai elnök is megszólalt, ők ugye abszolút kiállnak a transz jogok mellett. Lehet ebből egy ilyen nagyobb volumenű, a kultúrharcnak egy nagyobb volumenű hulláma, hogy most a katolikus egyház ennyire élesen, vagy Ferenc pápa, inkább így fogalmazok, ennyire élesen kiállt egyébként azok mellett, az igazságok mellett, amit eddig is a katolikus egyház egyébként magáénak vallott, csak úgy tűnt, hogy volt egyfajta ilyen reform kísérlet a katolikus egyházon belül is, hogy úgymond haladjunk a korral, tehát ne legyünk ennyire vonalasak. Igen, én azt gondolom, hogy a korral kell haladni, de ez a haladás egy keresztény felekezet számára csak a bibliai keretein belül lehet. Tehát azt ugye egyértelmű, hogy mind kívülről, mind belülről a katolikus egyházat is, de más keresztény, most a muszlim, illetőleg távol-keleti vallásokban nem megyek bele, mert az nagyon-nagyon messzire minden. Mindenesetre a keresztény egyházakat éri az a kihívás, hogy változtassák meg a tanításaikat. Ugye ez a kihívás arra a téves feltevésre alapul, hogy a keresztény egyházak maguk alakították ki a saját normáikat. A Bibliában hívő keresztények abban hisznek, hogy a teljes írás Istentől ihletett, tehát a Biblia az Istennek a véleményét képviseli. És mi abban hiszünk, hogy a Bibliából nem lehet egyes részeket kivenni, ugye ezt maga a Biblia is fogalmaz, hogy aki egyet megront, az valamennyit megrontja a törvények közül. De különösen érthetetlen az a felfogás, hogy azt gondolják, hogy hát vegyük ki a házasságon kívüli szexuális erkölcsre vonatkozó bibliai normákat, tehát a ne paráználkodjat, vegyük ki, mert hogy az már túlhaladott ezen a kor, vegyük ki a házasságtörésre vonatkozó normákat, mert túlhaladott, vegyük ki az azonos neműek házasságára vonatkozó tilalmat, mert túlhaladott, de ha ezeket kivesszük, ugye ezeket a normákat ugyanaz fogalmazta meg, aki az üdvösséget megígéri azoknak, akik megtartják a normákat, hogy ha ezeket ki lehet venni, akkor az üdvösségre vonatkozó ígéreteket, azt, hogy bűnbocsánata van azoknak, akik megtérnek, örök élete van, mennybe kerülnek. Tehát ugye emberek gond nélkül hisznek a mennybe, de nem hisznek abba, hogy vannak feltételei a mennybe jutásnak. Tehát a felekezetek, és nyilvánvalóan ezekre a bibliai kijelentésekre az évszázadok során ráépültek tradíciók, minden felekezetnek vannak olyan tradíciói, amik nem szorosan kapcsolódnak a Bibliához, és ezeken a pontokon lehet változtatni is a korábbi gyakorlatokon, tehát abból a szempontból minden felekezetnek meg kell nézni, hogy a tanításai azok tényleg a Biblián alapulnak-e.
A nem Biblián alapuló tanításokban lehet változtatni, ugye ebben a tekintetben a keresztény felekezetekben például a papi nőtlenség tekintetében nagyon eltérő vélemények vannak, ugye csak a római katolikus felekezet, tudomásom szerint ugye ők azok, akik a papi nőtlenséget hirdetik, az ortodoxok, tehát a keleti ortodoxok lehetővé teszik a papok számára, hogy házasodjanak, a protestánsok lehetővé teszik. Tehát például a papi nőtlenség az egy olyan kérdés, amiben változtatna például bizonyos például a katolikus felekezetnek a tanítása, annélkül, hogy ez a bibliai igazságokat érintene. Az abortusz, az azonos neműek házassága kérdésében a férfi-nő nemi jellegének kérdésében nem, ezeket a Biblia jelenti ki, tehát ezekről nem lehet vitát folytatni, nem lehet ebben annélkül engedni, hogy elszakadjon valaki a gyökerektől, a bibliai kijelentéstől, nevezetesen Isten akaratától. Kétségtelen, hogy a világ azt szeretné, hogy megszűnjön a különbség az egyház és a világ között, de hát az Ószövetségben is azt mondja Isten a profétának, hogy ne te térj meg ő hozzájuk, hanem ők térjenek meg te hozzád. De ugye egyházon belüli kritikusok is sokszor azt követelik, hogy hát legyünk olyanok, mint a világ, de akkor mi szükség van az egyházra, ha ugyanolyan, mint a világ? Tehát utaltam már a beszélgetés korábbi részében Jézusnak a szavaira, aki azt mondja, hogy nem azt kérem, hogy vedd ki őket a világból, hanem azt, hogy őrizd meg őket. Ugye később az apostoli levelekben azt mondják, ne szeressétek a világot, mert ami a világban van, az ellenségeskedés Istennel. Tehát az egyháznak a világtól el kell választódnia, benne kell lenni a világba, de erkölcsi normák tekintetében nem lehet követni a világot. Ugye erre vonatkozik, hogy széles az az ösvény, ami a kárhozatra visz, és keskeny az az út, ami az üdvösségre visz, és ez az út, ez pedig Jézus Krisztus, és Jézus azt mondja, hogy azt szeret engem, aki az én parancsolataimat megtartja. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy kellemes fordulat bizonyos értelemben, mert ahogy mondtad, Ferenc pápának voltak olyan nyilatkozatai, ha nem is ilyen súlyú már, tehát nem aláírt egyházi doktrináként, hanem csak ilyen sajtónyilatkozatok, vagy repülőúton elmondott szavai, amik hát zavart okoznak a Bibliában hívők számára. De ezekkel a nyilatkozatokkal teljesen egyet lehet érteni, és azt gondolom, hogy ez a bibliai megközelítés, és a konfliktust, mert nyilván egyetértek, hogy ha ebben az irányba haladunk, a konfliktus nőni fog a világ és az egyház között, de ezt a konfliktust nem a kereszténység generálja. Tehát a status quo, a fennálló helyzet megváltoztatása nem a kereszténységen múlik. Nem a keresztények mondják azt, hogy az évszázados értékeket meg kell változtatni, a másik oldal mondja ezt. Nem a keresztények mondják azt, hogy büntetendővé kell tenni a homoszexualitást. Én nem ismerek ilyen keresztény álláspontot. A magát katolikusnak valló Biden elnök tartotta jó ötletnek azt, hogy a kereszténység legfontosabb ünnepén, a húsvét hétfőn bejelentette, hogy ez a nap a transzgender láthatóság napja. Tehát nem a keresztények hatolnak be a világi szférákba, és kergetik ki ostorral a diszkókból a bulizókat, vagy keltenek indulatokat a bibliai erkölcsöket sértő emberekkel szemben, hanem fordítva azok, akik a az évezredes bibliai értékeket támadják, ők vannak offenzívában. A pápának ez a nyilatkozata, ez egy védekező nyilatkozat, a kereszténység értékeinek védelméről szól, és hát azt kell mondanom, hogy hát 20 évvel vagy 30 évvel ezelőtt nem volt ember a Földön, aki a gender kérdésben ilyet mondott volna. Ha ilyet mondott volna valaki, amit most
a mainstream egyetemeken tanítanak, akkor orvosért kiáltott volna a hallgatóság, hogy itt valami nem stimmel, tehát megbolondult az illető, és most már ez vált az uralkodóvá, tehát ebben az ügyben szerintem minden kereszténynek és minden bibliai erkölcsi talajon álló embernek egyet lehet érteni a katolikus egyház állásfoglalásával, és azokat az értékeket, amiket ez az állásfoglalás véd, ezeket valószínűleg együtt kell megvédenünk, azzal azt hozzátéve, hogy nagyon sok más kérdésben meg továbbra is különbözik a protestáns felfogás és a katolikus. Nagyon szépen köszönöm, professzor Hak Péter volt a vendégünk, egyetemi tanár, lelkész. Köszönöm szépen. Én köszönöm. A hallgatóknak is köszönjük a figyelmet, és szeretnénk kérni mindenkit, aki még nem tette meg, hogy iratkozzon fel akár mind a Hit Rádió csatornájára, mind pedig Hak Péter YouTube csatornájára. Köszönjük szépen!